Köszöntöm a szubjektív nézőit. A gyereknevelésről mindenkinek más-más módszer és más-más tanács jut eszébe. Mai vendégemmel Dóró Okszán, a pszichológussal annak járunk utána, hogy a pszichológusok szerint mi a jó gyereknevelési módszer. Szerbusz, köszöntelek a stúdióban. Szia, üdvözlöm a tévénézőket. Van-e a pszichológusok által elfogadott gyereknevelési módszer, tehát ami mindenki szerint jónak mondható? Igen, én gyakran találkozok ezzel a kérdéssel, így a szakmám során. Általában a szülők azok, akik megkeresnek ezzel, hogy mi az, amit rosszul csinálok, mert hogy látnak valamit a gyermeken, és akkor a gyerekkel jönnek, és hogy mi az, amit rosszul csinálnak, mi az, amit máshogy kellene, vagy hol rontottam el, igazából ezzel jönnek. És mi pszichológusként nem igazán fogalmazunk meg egy konkrét nevelési módszert, hogy oké, akkor ezt mindenkinek így kell csinálni, akkor ez működni fog, hanem először is a legfontosabb, hogy a szülőnek hangsúlyozzuk ki azt, hogy ő az, aki a legtöbb időt a gyerekkel tölti, ő az, aki legjobban ismeri a saját gyermekét, és hogy itt nem mi vagyunk azok, akik ezt a konkrét nevelési módszert meg tudjuk nekik mondani, hanem ők azok, akik ezt föl tudják ismerni, hogy az ő saját gyereküknél mi lehet az a hatékony nevelési módszer. És hogy mi pszichológusként segítjük őket abban, hogy hogyan tudják megtalálni ezt a jó nevelési módszert. És hogy nincs egy konkrét, de hogyha mégis egy általános tanácsot kellene mondani a szülőknek, akkor én tényleg általános tanácsként azt fogalmaznám meg nekik, hogy ez a nevelés úgy jó, hogyha következetes. Ami azt jelenti, hogy a jutalmazások és a büntetések terén is legyen következetes. Szóval, hogyha egyszer egy adott viselkedésért azt a gyereket megjutalmazzuk, akkor minden esetben jutalmazzuk meg őt ezért. Hogyha egyszer megbüntetjük, akkor pedig minden esetben büntessük meg. Mert hogyha egyszer jutalmazzuk, egyszer büntessük, akkor a gyerek nem fog tudni különbséget tenni az között, hogy mi a jó és mi a rossz, hogy mit szabad, mit nem szabad, mit lehet, mit nem lehet, és hogy itt abszolút a szülő az, aki ezt korrigálni tudja. Tehát akkor pszichológusok szerint a következetesség az, ami nagyon fontos, és milyen irányvonalak vannak még? Tehát például akár a szigor kapcsán, nyilván ugye gyerek és szülő válogatja, de hogy ugye régebben a szigorúbb gyereknevelési módszereket tartották inkább szem előtt, azokat szorgalmazták, ma már inkább talán olyan könyveket lehet leginkább kapni, amelyek arról szólnak, hogy jaj, hát legyünk szabadok, hagyjunk rá mindent a gyerekre, azért ez sem feltétlenül mindig jó. Ilyen téren, szigor engedékenység téren mi az ajánlatos, illetve mi az, ami jónak számít? A szigorral, azzal alapvetően nincs gond, ez akkor gond, hogyha ez valamilyen fizikai bántalmazásba megy ugye át a szülő részéről, mert hogy egy jó atyai pofon az nem jó. Az nem jó. Az nem jó, igen. És hogy alapvetően a szigorral nincs gond, mert a gyerekeknek a nevelésében szükség van arra, hogy legyen valami rendszeresség, hogy a gyerek tanulja meg azt, hogy mondjuk minden vacsora után fürdünk, vagy legyenek meg ezek a rituálék neki a családon belül, mert hogy ő ezt egyrészt a személyiségébe beépíti majd, és használni tudja majd akár, hogyha nagyon előrevetítjük, majd a saját családjában ezeket. De hogy ő hozzászokik valami rendszerhez, mert később az óvodába is hozzá kell szokni egy rendszerhez, alkalmazkodni kell az iskolai rendszerhez, és így tovább, és így tovább. Szóval a rendszeresség magában, és a szigor az nem probléma, de valahol inkább azt tanácsoljuk, hogy legyen ez egy demokratikus nevelési módszer, ami azt jelenti, hogy hagyjuk, hogy a gyerek is vegyen részt a döntési helyzetekben, hogy döntse elő, hogy szeretné inkább kint játszani, vagy szeretné inkább bent játszani, hogy mit szeretne, egy szelet csoki tortát, vagy egy nem tudom, vaníliafagyit. Szóval, hogy ő maga is vegyen részt ezekbe a döntési helyzetekbe, hagyjuk, hogy kibontakozzon. Ezeket a rendszereket nyilván már egész kicsikortól ki kell alakítani a gyerek életében, ugye említetted akár már az esti fürdetésnél, tehát egy újszülöttnek is meg kell legyen a saját kis rendszere, és itt szeretném, ha visszakanyarodnánk az egész kicsikorhoz, mert a kötődő nevelésnek milyen fontos szerepe van, illetve hogyan alakul ki az egészséges kötődés a gyerek, illetve a szülei között? Az egészséges kötődés az valójában egy biztonságos kötődés a szülőhöz. Általában az anya-gyerekkel azonosítják ezt a kötődési rendszert, de nagyon fontos, hogy az apával ugyanígy jelen legyen ez a kötődés a gyerek szemszögéből, és valójában ez a kötődés szintén a szülőkön múlik, hogy ők hogyan alakítják ezt ki. A legfontosabb a szülők részéről az, hogy
reagáljanak a gyereknek a jelzéseire, hogy vegyék észre ezeket a jelzéseket, hogy mire van szüksége a gyereknek, és hogy elégítsék is ki ezt a szükségletét a gyereknek. Például, hogy tényleg az egészen kicsi gyerekkorban az anya az, aki táplálja meg, eteti a gyereket, hogy ne csak ismerje fel, hogy oké, ő éhes, hanem hogy etesse is meg. Ez nagyon fontos. Ugye megoszlanak a vélemények, mindenki emlegeti Dr. Spockot, róla minden kisgyermek és édesanyja hallott, ugye ő az a pszichológus, aki azt tanácsolta régebben az édesanyáknak, hogy hagyják a gyereket sírni, majd megnyugszik magától, feltalálja magát, nem kell elkényeztetni azzal, hogy a síró gyereket állandóan a karomba veszem. Hát azért a mostani pszichológusok azért már ennek az ellenkezőjét vallják. Ilyen esetekben mi a megoldás? Én megnyugtatnám a szülőket, hogy minden nevelés, úgy jó, ahogyan csinálják, de hogyha nincs nevelés, az a legrosszabb. Sok esetben van egyébként az, hogy nincs nevelés? Szakmádban azért gondolom sok családdal találkozol, mi a tapasztalatod? Igen, de azt látom, hogy amennyiben már megvan ez a segítségkérés egy pszichológus felé, akkor abban az esetben van egy önismeret, hogy valamit rosszul csinálok, de szeretném ezt jól csinálni, és hogy szeretném ezt az egész nevelést, mind anya, mind apa felől, én azt látom. Míg ugye az iskolai környezetben ott ez egész más, mert ugye ott tényleg minden gyerek a szem előtt van, nem úgy konkrétan a pszichológusnál, és ott látni olyat is, igen. Ugye, ha ideális esetben kialakult a megfelelő kötődés a szülők, illetve a gyerek között, akkor is azért a dackorszak az próbára tudja tenni ezt a kapcsolatot. Dackorszak esetére milyen praktikákat tanácsolsz a szülőknek a túléléshez? Nehéz egy ilyen konkrét praktikát, meg technikát kiemelni, mert hogy pont ez van, hogy minden gyerek más, és hogy a szülő hatékony nevelésében mi illik bele. Itt szoktak kicsit eltévedni a szülők, és elmenni ebbe az elkényeztetésbe. Ezt szerintem fontos kiemelni, hogy mi is az az elkényeztetés a gyerek szemszögéből. Ez maga a kényeztetés szóból jön, hogy mi kényeztetjük őt, minden nap mondjuk veszünk neki egy csokoládét, sokszor nem is a szülők esnek ebbe bele, hanem maguk a nagyszülők is, igen, legtöbbször. És ezzel akkor van a gond, mert hogy egy meglepi, az nagyon jó, meg vidámságot hoz a család életébe, azt tényleg használjuk bátran. Csak arra figyeljünk oda, hogy ez ne legyen aránytalanul nagy ahhoz képest, hogy mi mit várunk a gyerektől. Hogyha van neki egy meglepi, akkor cserébe várjunk tőle valamit, hogy gyere, adj egy puszit ezért a mamának, vagy öleld meg, szóval, hogy legyen valami elvárás a gyerek felől. Mert hogyha mindig csak azt éli meg, hogy kapok, de hogy adnom cserébe nem kell semmit, akkor nagyon könnyen tanulnak ezek a gyerekek, és ezt nagyon könnyen tovább viszik majd felnőtt korra is. És a dackorszaknál egyébként a szülők sokszor abban a hibába esnek, hogy hisztizik a gyerek. Ez tipikus példa egyébként, mindenkivel megtörténik, hogy a gyerekem a bevásárlóközpont közepén veti le magát és kezd el hisztizni, és akkor ezt úgy rendezik el a szülők, hogy jaj, hát ez kellemetlen a többi vásárló előtt, akkor persze megveszek neked mindent, amit kérsz. És végül is itt jön be az elkényeztetés is. Igen. És akkor ilyenkor mi a teendő? Mondjunk nemet a gyereknek, hadd feszegesse a határait. Azért az mondjuk pozitív, hogy a dackorszak azért elmúlik, tehát hogy nem tart örökké, jó esetben. Azt hiszem, hogy azt érdemes a szülőnek is felismerni, hogy ez most tart, és egy normális, ha lehet így kifejezni magam, hogy normális az akkori gyerekkorban, hogy van egy ilyen dackorszak. Hát ez is gyakorlatilag a fejlődésnek a része. Igen. Itt feszegeti a határait a gyerek, és amikor a határait feszegeti, akkor mi az, amit, tehát hogy saját magunk kell eldöntenünk, hogy mi az, amin tovább már nem engedünk, vagy ezeket a határokat hogyan tudjuk megfelelően alakítani. Itt megint csak visszakanyarodnék a következetességre, hogy a szülők maguk szabják meg a határt a gyereknek, de figyeljenek arra, hogy következetes legyen. Másrésztről pedig, ami a legfontosabb, hogy anya és apa ne versengve nevelje a gyereket, hogy én leszek a jobb szülő, én megadom neki, te meg igazából nem hagyod, hogy én jutalmazzam őt az adott viselkedéséért, vagy megbüntessem
ezekért a hisztikért. Az a fontos, hogy a szülők harmóniába neveljék a gyermeket, és ne az legyen, hogy akkor engem szeret jobban, meg hogy én vagyok a jobb szülő, hanem ez egy harmonikus nevelés legyen mindkét szülő részéről. Beszéljünk egy kicsit az anya, illetve az apa képről. Nem tudom, hogy sztereotípia-e, vagy valóban így van-e, hogy mondjuk a kislányok ugye az apa képet tekintik úgymond fontosabbnak, tehát hogy olyan férjet választanak akár, aki az apukájukra hasonlít, a fiúk meg ugye az anyához kötődnek szorosabban. Ez így van-e? És utána pedig kérlek térjünk ki konkrétan az anyaképre elsőként. Hát ez így egy nagyon, hát nem akarom azt mondani, egy banális példa, mert hogy sokat találkozunk ezzel is, mert hogy így benne van a köztudatban, de azért nehéz így általánosítani. Igen, nehéz így általánosítani, de az biztosan, hogy úgy van, hogy az első szocializációs közeg a gyerekeknek a családjuk, és ott sajátítják el az első mintázatokat, viselkedés, magatartás mintázatokat, és hogy erre az anyák és az apák is figyeljenek oda, amit a gyerek körül csinálnak, azt én nagyon könnyen el fogja sajátítani, és hogy az anya az általában egy ilyen szeretetet sugárzó, bizalmat és biztonságot sugárzó kellene, hogy legyen a családban, tényleg egy ilyen ideális családban, emellett egy ilyen elfogadást és megértést nyújtson a gyerek felé. Én azt mondanám, hogy nincs nagy különbség a között, hogy anyának kisfia vagy kislánya van, ő egészen hasonlóan működik egy kislány, meg egy kisfiú esetében is. Inkább az apáknál van ilyen nagyobb eltérés. És ott milyen téren van eltérés? Ha mégis egybe kéne nézni, akkor azt mondanám, hogy az érzelemszabályozásban abszolút apa az, aki részt vesz, hogy a gyermek hogyan tudja szabályozni a saját érzelmeit, felismeri azokat, kifejezi az érzéseit, felismeri anya és apa érzéseit, illetve aztán a körülötte lévő gyerekekét akár, vagy ténylegesen aki körülveszi, míg hogyha külön nézzük kislány és kisfiú esetében, akkor abszolút látszik az, hogy a kislányok úgy, amikor óvodáskorban meg tudják különböztetni a fiúkat és a lányokat, akkor abszolút közelítenek az apukájuk felé, hogy ő az az első ember, illetve fiú, akinek ők meg szeretnének felelni. Éppen ezért az apától jól esik az, hogyha kapnak egy pozitív visszajelzést, hogy de szép piros az új cipőd, vagy szép lett a frizurád. Ez jól esik a kislányoknak, és hogy ahogy ők felnéznek az apjukra, ez így egy pozitív visszacsatolás lehet az önértékelésükhöz és az önbecsülésükhöz, amit persze tovább visznek. Míg a kisfiúk esetében az apukák részéről hát kétféle viselkedés jelenhet meg. Az egyik az az, hogyha nem hagyja, hogy részt vegyen abban, amit ő maga is csinál, mert hogy az egy fiús játék, vagy egy nem tudom, fiús foglalkozás, vagy hogy hagyja, hogy ebben részt vegyen. Mondjuk apa dolgozik a műhelyben, és jön ki hozzá a kisfiú is, megtörténhet az, hogy mondja, hogy te most ide ne gyere, ne nyúj semmihez, mert hogy még valami kár ér, vagy valaminek valami baja lesz, vagy pontosan az ellenkezője, hogy fog te is a kis kalapácsod, és együtt csináljuk, mert hogy ez ilyen nagyfiús, hagyjuk, hogy működjön a gyerek, hogy ő maga játszon, velünk legyen, hagyjuk. Érdekes egyébként az is, hogy nagyon sokszor elhangzik olyan mondat, hogy te ne sírj, mert kisfiú vagy, a kisfiúk nem sírnak, ez katona dolog. Ezekkel a mondatokkal tulajdonképpen nagyon sokat árthatunk a gyereknek, és konkrétan hogyan ártanak ezek a mondatok? Ezzel igen, pont szembe megyünk azzal, hogy ez az érzelemszabályozás kialakuljon megfelelően a gyereknél, mert hogy ez elő is azt látja majd, hogy nem jó dolog sírni. Esetleg, hogyha szomorú lesz, akkor még magát emészti, hogy nem szabad szomorúnak lenni se, hanem hogy a legfontosabb, hogy éljük meg mind a pozitívat, mind a negatív érzéseket, és hogy ezt rakjuk a gyerek elé is, hogy apa is sírhat, meg anya is sírhat. Érdekes egyébként, mert alapvetően, ha általánosságban veszük a dolgokat, akkor
arról is mindig úgy nyilatkozunk, hogy a férfiak kevésbé mutatják ki az érzéseiket, míg a nők azért könnyebben megnyílnak akár a barátnők előtt, vagy akár a férjük előtt. Ennek is egyébként ez lehet az oka? Visszavezethető gyerekkorra, hogy mondjuk a férfiak többségének ezt mondták kicsikorukban, hogy jaj, katona dolog, ne sírj, egy fiú nem sír, nem szomorkodunk, meg nem hisztizünk, hanem csak megyünk előre. Egyrészt igen, másrészt meg van egy ilyen társadalmi nyomás is, habár én azt látom, hogy egyre kisebb ez a társadalmi nyomás, mert hogy már nincs olyan nagy különbség a nemi szerepek között is, és hogy az anya-apa szerep is felcserélhető, apa is tud otthon mosogatni, meg anya is tud kereső fél lenni a családban, és hogy már nincs olyan nagy különbség így a nő és férfi szerepek között. Mi történik akkor, ha egy gyerek az egyik szülője nélkül nő fel? Tehát, hogyha mondjuk az apa nincs jelen a családban, mondjuk lehet itt bármilyen tragédia a háttérben, vagy akár válás. Igen, a válás az a leggyakoribb ok ma, de hogy tényleg bármi más lehet, és nagyon sok olyan család van, aki anya vagy apa nélkül működik, és hát abszolút fontos az anya és az apa kép a gyerek szempontjából, és hogyha mégis egy ilyen család van, ahol nincs anya vagy nincs apa, akkor azt tanácsolom a családnak, hogy igyekezzenek találni egy olyan embert, aki pótolni tudja az apaképet és az anyaképet. Ez lehet nagyapa, nagymama, ez lehet nagybácsi, nagynéni, lehet egy jó mostoha anya vagy mostoha apa, de hogy legyen valaki, aki biztosítja számukra az anyaképet vagy az apaképet. Ideális esetben ugye szülők, illetve gyerekek egy háztartásban élnek, hogyan tudnak minőségi időt együtt tölteni, illetve ennek az időnek mekkora időtartamúnak kéne lennie? Igen, a legfontosabb, hogy legyen egy minőségi időtöltés anyával is, és apával is, vagy egy közös családi időtöltés. És a legfontosabb az az, hogy nincs minőségi időtöltés mennyiségi idő nélkül, hogy a szülők figyeljenek arra oda, hogy ne az legyen, hogyha otthon is vannak a gyerekkel, akkor ne a kanapén ülve mobilozzanak, még az játszik, hanem ez egy ténylegesen együtt töltött idő legyen a gyerekekkel. És hogy a minőségi időnek az tényleg a tárháza óriási. Nagyon szépen köszönöm a beszélgetést. Köszönöm a lehetőséget. A nézőknek pedig köszönjük a figyelmet, tartsanak velünk a továbbiakban is, viszontlátásra.